Sziasztok! Stámusz Feri vagyok, és ma kicsit a dob timingról szeretnék nektek beszélni. Általános dolog az, hogy sok beérkezett anyagban azt tapasztalom, hogy gyakorlatilag a dob timingot teljesen strikten, egyenesen mindent griden van hagyva, semmi játék nincsen az időben vele, ami viszont teljesen bekorlátolja a hangzását, táncolhatóságát, sok szempontból megköti az egész zenét, miközben egy sokkal szabadabb hangzást, stílust, vagy egy táncolhatóságot adna az egésznek, hogyha kicsit szét lennének rakva a minták. Először megmutatom, amikor minden vonalon van, és utána csak felhúzom a software swingjét, utána viszont másik két verzióban megmutogatom azt, amikor letolod a gridről a dolgokat, és hogy ezt hogyan lehet úgy kezelni, hogy zenének jó irányba hasson, mondjuk, hogy egy lábdob vagy pergő előrébb-hátrébb szól a ritmusnak, de viszont egy tök jó húzást ad neki. És utána kiegészítő elemeket fogok még hozzá mutatni. Na, akkor nézzük. Az adott elem most például 0 swinggel teljesen vonalra rakva lesz, kvantálva. Most egy olyan verziót mutatok, amiben minden második lábdob és pergő egy kicsit a time előtt van. Ezt a mostani popszámokban, külföldi nagy slágerekben előszeretettel használják, például egy Portugal The Man slágerben, vagy nagyon sok ilyen R&B lüktetésű zenébe, ami most ilyen király popzene, csinálják ezt rengetegszer, hogy előre van húzva minden második lábdob és pergőütés akár együtt, mert a groove-ból így jobban kijön az a táncolható érzete. Rakunk rá belső swinget is az eltoláson kívül. Itt például a pergők és a klappek vannak beat elé tolva, a lábdob is egy kicsit, de az még így moderáltabban, viszont a pergők azért jócskán is egymáson is el vannak tolva. Ezzel így tök jól kinyílik az egész magas tartománya a zenének, a lábcín is picit előrébb van tolva jó párütésen, ahol nem együtt szól kizárólag a lábdobbal, mert hogyha kizárólag a lábdobbal szól együtt, muszáj rátolni, különben nagyon rosszul jönnek ki a tranziensek hangzásra. És most mutatok egy olyan példát, ahol viszont lábdob beat mögé van rakva a pergőérzet. Így szól előtte, így szól mögötte. Ha mögötte van, viszont érdemes a lábdobot végig griden tartani, egyeken, és csak a pergőt mögé tolni, mert viszont ha lábdobot is toljuk, akkor már viszont nagyon botlik a zene. Érdekes, hogyha a beat elé toljuk a lábdobot, akkor egy jó érzést ad neki, ha mögé, akkor viszont teljesen szét tud esni tőle a beat. Az egyéb kiegészítő elemekhez azt a beatet választottam, ahol a lábdob elé van, és a lábdob is előrébb van egy kicsit, berakva az összes snare és clap. Azt tapasztalom, hogy itthon talán ezt a módszert használják a legkevesebben, mögé rengetegen pakolnak, elé viszont nem nagyon tapasztalom, viszont egy nagyon-nagyon jó lehetőség a zenében. Hallgassátok meg, ahogy összerakom egy shakerrel, egy kiegészítő snare-rel, minden második snare-en lesz utána pluszba egy nagyobb clap, amivel még meghúzzuk a groove-ot, valamint lesz még egy 808-as tom, és utána készítettem rá egy zongora basszusmenetet, hogy zenével együtt hallhassátok.
shaker kicsit elé van rakva time-ba, direkt tudatosan, mert ez még egy kicsit meghúzza ezt az érzetet. Kiegészítő snare egy nagyobb teret ad hozzá, ezt mondjuk azért csináltam, hogy adott esetben egy refrénben az adott groove-ra még rá tudjon épülni valamilyen ritmuselem. Valamint egy nagyterű kiegészítő clap. Ez viszont bőven a time mögé rakva, hogy növelje ezt a tapsolás érzetet végig. Ami egy ilyen természetes emberi dolog szerintem kicsit ez a mögé tapsolás. Pluszba a tom. Majd a basszus. Basszusról azt érdemes tudni, hogy ilyen 5-8 milliszeket érdemes hátratolni eleve a groove mögé a basszuson általánosságban, mivel hogyha ennyivel előrébb van, hallgassátok meg, hogy mennyivel pontatlanabbnak tűnik, még amikor tök egyenes, jól játszott midi az egész, de mégis az emberi agynak valahogy sokkal szeparáltabban hat, hogyha a groove mögé hallja a basszust. És hozzá egy ilyen csoppolt érzetű zongora. Ezt szerettem volna ma mutatni, az ilyen populárisabb hangvételű elektronikus groove-okról, most így első körben. Nézzetek továbbra is, jövő héten találkozunk.